kijöttem a játékszín standjához, meg itt jöttem, mentem, azon túl csomó ismerőssel találkozik az ember, és ezek mindig jók. Talán egy picit összépkovácsol minket ebben a nagy össznépi butaságban, meg egy csomó minden hülyeségben, ami körülvesz minket. De azt láttam, hogy sorban állnak a jegyekért. És ez a cél, ez a lényeg. És akkor egy kicsit az ember idejön, beáll plakátnak, nagyon helyesen, egy-két autogramot kioszt, elbeszélget emberekkel, nézőkkel, és szerintem ez egy nagyon jó dolog, és ez ugyanúgy része ennek a szakmának, vagy ennek a világnak, mint az, hogy fönt vagyunk a színpadon 7-től 10-ig. 10 perce érkeztem. Egyelőre nagyon jó. Egyelőre nagyon jó. Hát mindig jó szokott lenni. Csomó kollégával, csomó ismerőssel találkozik az ember, veletek is most többek között. Szerintem a rossz idő, vagy a közepesen jó idő ellenére szinte egészen jó hangulat, meg egész sok ember van. És itt vagyunk ugye a pozsonyi pikniken, a játékszín standján állunk éppen. Mögöttem nagyon pesek az élet, rengetegen érdeklődnek, gondolom egyet is vesznek. Hát én nem tudtam, hogy 8 órakor mekkora befogadó képességű helyen kell föllépnem. Én azt hittem, a játékszínnek van egy kis sátra, oda beülünk, leszünk hárman, négyen, és akkor ott házi buli jelleggel énekelünk nagyon vidám és szomorú dalokat. Ehhez képest idejövök, és látok egy kis színpadot, összetojtam magam, hogy ott kell föllépni, majd mondták, hogy nem itt lépünk föl, hanem a nagy színpadon. Hát házi buliról van szó, tehát nyilván best of slágereimből fogok válogatni. Esküszöm, hogy nem az én ötletem volt, a játékszín vezetésének igénye és kérése volt, hogy a finálé, amiben mindannyian feljönnek a színpadra, a többiek is, az legyen az a dal, aminek a címét nem mondom most ki, hiszen talán a nézők a játékszínben szóló belépőkért ezt megnyerhetik. Úgyhogy az a dal lesz a vége, az a dal. Ahogy ez most már szokás, itt esténként valóban egy kis némiképpen csendesebb házi bulival szoktunk ünnepelni, néhány olyan nótával, ami mindannyiunk számára különösen fontos. Ezért is jött el a játékszín 4 kitűnő művésze a mai estére ide a színpadra, nevezetesen Pataki Szilvia, Földes Eszter, Hajdú Steve és Csonka András.